Sziasztok, Laci vagyok. Egy hete sikerült beszereznem egy JBL Endurance Run fülhallgatót, melyet most szeretnék nektek bemutatni. Igazából ez nem egy mai darab, de kíváncsi voltam rá, hogy mit is tud valójában. Ő lenne az, már kicsomagoltam ugye, mert már egy hete használom, és igazából próbáltam összegyűjteni minél több információt és tapasztalatot, hogy ezt elmondhassam nektek. Meglátjuk, hogy mi lett a végeredmény. Tehát van egy ilyen dobozunk, ez igazából egy kis mágneses füllel ellátó doboz. Szerintem eléggé esztétikus, jó anyaghasználat, jó minőségű doboz. Nézzük meg, hogy akkor mi van a dobozban. Szóval kivesszük ezt a kis füzetet, majd később, ugye itt volt bent a fülhallgató, és akkor itt van az USB kábel, ami hát nem túl hosszú, de legalább narancssárga. Itt van két pár ilyen harang, ugye? És egy pár van a fülhallgatón, illetve van még szélrerakó. Van még pár papírunk. Ez egy vezeték nélküli Bluetooth fülhallgató, és a csomagoláson feltüntetett adatok alapján 6 óra használatra elegendő az akkumulátor kapacitása, és 1 óra zenehallgatáshoz elég mindössze 15 perc töltés. Tudja a hands-free calls-t, ami röviden annyit jelent, hogy egy gombnyomásra tudod fogadni a bejövő hívást, és nem a telefonodon kell mindezt megtenned. A gomb hosszú megnyomásával aktiválható a Google Assistant vagy a Siri. Flip Hook Technology. A fülhallgató úgy van kialakítva, hogy tudod kétféleképpen használni. Az egyik az, amikor a fülhallgatót csak szimplán behelyezed a füledbe, amikor mondjuk nem sportolsz, de ha viszont meg sportoláshoz szeretnéd használni a fülhallgatót, akkor a fül mögött kell ugye elvezetni a kábelt, és így tudod viselni. Ebben az esetben megfordulnak a feliratozott oldalbetűk, láthatjuk, hogy ebben az esetben L betű, tehát left, ha megfordítjuk, akkor viszont R betű, tehát right, tehát bal és jobb oldal. A Twist Lock és a FlexSoft technológiának köszönhetően ezek a fülhallgatók könnyűek és ergonomikus kialakításúak, hogy biztonságos illeszkedést és stabilitást biztosítsanak az edzéstől függetlenül. A vízállósága az IPX5 besorolású, ami annyit jelent, hogy a víz elleni védettsége jelen esetben védett minden irányú vízsugár ellen, 6,3 mm fúvókán, 12,5 liter per perc átfolyás esetén 3 percen keresztül 3 méter távolságból. Hangminőség rendben van, mind a telefonbeszélgetés, mind pedig a zenehallgatás szempontjából, bár telefonbeszélgetés közben a másik félnél egy enyhe morajlást lehet hallani. Ez van akinek zavaró, van akinek nem, ezt mindenki döntse el maga. Nos, ennyit szerettem volna elmondani. Amennyiben tetszett a videóm, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm. Sziasztok! Az USB kábel, hát ez ekkora. Jó?